Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Mester Tomi vagyok, és ahogy látjátok a megosztott képernyőn, a mai nap a Python Data Science-hez című előadásomnak a második része következik, ahol az elsőhöz hasonlóan a Pythonnak az alapjait fogom megmutatni. Az előző előadásban a legegyszerűbb Python alapokkal foglalkoztunk, for loopok, if statementek, egyszerű beépített Python függvények, változók, stb. Aki azt nem látta, mindenképpen javaslom, hogy ezen a YouTube csatornán fenn van az előző videóként a megvágott verziója, ez kb. Egy egyórás videó, azt mindenképp érdemes megnézni. Aki pedig látta, vagy nem látta, de most itt van, azt pedig köszönöm, hogy eljött ide, és jó szívvel ajánlom ezt a második részt, ahol folytatjuk a Pandas nevű könyvtárral, ami a Pythonnak már kifejezetten egy ilyen analitikai könyvtára, a Data Science-hez és Data Scientistek által használt könyvtára. Data Scientisteknek készített és Data Science-ek által sokat használt könyvtár. Ha az előző webinárium ebben a hasonlatban volt a Lego alapszett, ahol ilyen 2x4-es, 2x3-as elemeket pakolgattunk össze, ugye ezek a beépített Python dolgok, akkor a mai webináriumban ez ilyen kicsit ilyen Lego Technics-szerű dolgokat fogunk nézni. Tehát ez a Pandasban lesz egy csomó, amit most nézünk, ez ugyanúgy mind a kettő Lego, mind a kettő Python, de ez a Pandas egy olyan speckó része a Pythonnak, amivel nagyon speciális machine learning megoldásokat, adatelőkészítési, adattisztítási megoldásokat, statisztikai megoldásokat lehet megoldani, és ezeknek egy java része, ugyanúgy, mint mondjuk a Lego Technics-ben előre elkészített megoldás, tehát nem kell nekünk alapelemekből megépíteni a kereket, nem kell alapelemekből megépítenünk egy machine learning megoldást, hanem tudjuk alkalmazni azt, amit mások már megírtak. Úgyhogy egy szuper könyvtárról lesz szó. Kicsit azért még ezen is túl fogunk menni, tehát nem csak a Pandas-t fogjuk használni, de erre mindjárt visszatérek, de azért a Java része az lesz. A cél, pedig ezt az előző webináriumon azt mondtam, hogy így járni tanulunk ahhoz, hogy később futni tudjunk. Most egy másik hasonlatot hoztam. Ugye most a mai webináriumnak véletlenül se higgye azt, hogy akárki is, hogy az lesz a célja, hogy ezután majd Pythonban tudjatok kódolni. Ez abszolút nem cél. Az a cél, hogy lássátok, hogy milyen Pythonban kódolni, de ugye attól, hogy valaki tudja használni a kalapácsot, attól még nem feltétlenül tud bazilikát, székesegyházat, vagy akár csak egy egyszerű házat is építeni, hanem ezt gyakorolni kell, egyéb vonatkozásai is vannak, ráadásul a Python ugye csak egy eszköz, és csak egy eszköz a Data Scientistnek a szerszámos táskájában. A másik meg az, hogy csak azért, mert láttok engem kódolni, ugyanúgy, ahogy láttok valahogy valakit kalapálni, attól nem fogtok tudni kalapálni. Nyilván lesz fogalmatok arról, hogy hogy működik ez a szakma, meg hogy szeretnétek ezzel foglalkozni, de ahhoz, hogy kalapálni tudjatok, vagy hogy később nagyobb dolgokat tudjatok építeni, most akkor visszatérek ebből a hasonlatból, tehát hogy ahhoz, hogy ténylegesen Pythonozni tudjatok, meg ahhoz, hogy összetettebb algoritmusokat tudjatok megírni, összetettebb elemzéseket tudjatok készíteni, üzletileg hasznos elemzéseket tudjatok készíteni, ne csak ilyen ad-hoc random elemzéseket, ahhoz természetesen ez a webinárium nem lesz elég, de éppen ezért jó szívvel ajánlom a 3 hónapos képzésemet, a Junior Data Scientist Akadémiát, ahol tényleg nem csak nézni lehet, hogy én hogy kódolok, hanem ez egy elég gyakorlatias, sőt, nagyon-nagyon gyakorlatias kurzus, ahol feladatokon keresztül tanuljuk meg azt, hogy mit csinál egy Junior Data Scientist, és tényleg azt gondolom, hogy és szerintem ez az eddigi 200 diák, aki részt vett benne, meg tudja erősíteni, hogy az az ígéret, az tényleg igaz, hogy aki ezt a képzést végigcsinálja, lelkiismeretesen beleteszi az energiát, és az elejétől végéig minden feladatot megold, meg minden anyagot végigcsinál, az el fog tudni látni egy Junior Data Scientist feladatot, ha oda kerül egy céghez. Nyilván itt ezt mindig elmondom disclaimernek, hogy ahhoz, hogy oda kerülj egy céghez, nem elég az a tudás, hogy el tud látni a munkát, amit a kurzus megad, hanem el is kell tudni adni magadat, amihez kell CV-írás,
kell egy kis portfólióépítés, részben ezekben is segítünk a kurzusban, de alapvetően ez egy data science kurzus, tehát a data science tudást adjuk át, és tényleg, ahogy mondtam, nulláról a junior szintig átfogó tudást ad, SQL, Python, data science módszertanok, elemzési módszertanok, üzleti gondolkodás, statisztika, minden benne van. Szerintem, ami kell, meg még több is. Na de vágjunk bele mai anyagba, és akkor nézzük meg, hogy mit építünk ma, mi lesz ma. Az előző alkalommal megismert Jupyter Notebookba fogok dolgozni, ezt folytatom. Lényegében ugyanaz a felület, amit múlt héten, 2 héttel ezelőtt használtunk. Egy különbséggel, hogy most már nem az alap Pythonos elemeket fogjuk használni, ahogy mondtam, hanem az egészet azzal indítjuk, és erre majd visszatérek, hogy beimportálunk néhány könyvtárat. Mm. Megint, ahogy az előző webináriumon is, megmutatom, hogy hova fogunk eljutni a végén, és maga a webinárium pedig arról fog szólni, hogy megnézzük az építőköveket, hogy mi kell ahhoz, hogy eljuthassunk ide a végén. Az első dolog, amit most én szeretnék megcsinálni, az az, hogy beimportálom ezeket a könyvtárakat. Tehát ezt mondtam múlt héten, hogy 2 hete, hogy előző alkalommal, hogy hogy az alap Pythonban, amikor megnyitjuk a Jupyter Notebookot, nincsen benne minden modul, minden csomag, minden egyéb eszköz, amit használni akarunk, hanem van egy ilyen import parancsunk, amivel be tudunk importálni csomagokat. Az, hogy ez miért van, annak több oka is van. Múltkor nem mondtam el, de most azért annyit mondok róla, hogy röviden, tömören, talán kicsit leegyszerűsítve is, de az a lényege, hogy nem akarunk minden csomagot betölteni a számítógépünk memóriájába, mert hogy ezen kívül még van végtelen egyéb Pythonos csomag, nem akarunk mindent egyszerre betölteni, hanem az alapcsomagokon kívül mindig az emberre van bízva, hogy éppen mit akar használni, és ezért kell az elején ezzel az importtal indítani. Úgyhogy ezt most meg is csinálom, aztán mondom, még visszatérek arra, hogy mi van itt pontosan. El fogom magyarázni sorról sorra, csak meg akarom mutatni, hogy mikkel fogunk ma dolgozni. Lesz egy ilyen docscats datasettünk, ahol mindent magyarázni fogok itt is, tehát nem kell megijedni, most csak így az egyszerűség kedvéért előbb megmutatom az adatunkat. Tehát ebben a datasetben 24 000 sornyi állatunk van, ez egy generált dataset, ezt én generáltam, ami látszani is fog, tehát nem egy valós datasetről van szó, de arra pont jó lesz, hogy meg tudjam rajta mutatni, amiket meg szeretnék mutatni Pythonból. Vannak benne ugye 24 000 sornyi állat, majdnem 24 000 sor, vannak benne macskák, kutyák, és minden egyes állathoz megvan adva, hogy ő macska vagy kutya, milyen magas, ez a marmagasság, vagy nem akarok hülyeséget mondani. Minden esetre igen, tehát ez a magassága földtől a legmagasabb pontja az állatnak magassága, de igazából lényegtelen, hogy pont hol mérjük, tehát a magassága, a súlya, ez talán egy egyszerűbb fogalom, tehát hogy hány kiló, ez a macska mondjuk majdnem 4 kiló, ez a kutya kicsivel több, mint 6 kiló. A nevének a hosszúsága, hány karakterből áll a neve, és a színe egy színkóddal, ez egy kategórikus érték, ez 1-től 6-ig terjedhet. Most direkt nem azt írtam, hogy fekete, barna, fehér, hanem, és majd ezt is elmondom, hogy miért, hanem az 1-es kódolja a fehér színt, a 2-es a feketét, a 3-as a barnát, a 4-es a vöröset, stb. De itt számkóddal van megadva maga a szín. Ez a tábla lesz a datasettünk, lesz még ezen kívül egy másik, de ezzel fogunk dolgozni, és a mai előadás végére 2 dolgot fogunk tudni megcsinálni. Pontosabban úgy mondom, hogy 2 dolgot fogok én megcsinálni, és az egyik ez egy predikciócska, ez már ilyen minimálisan machine learning, vagy egy mini machine learning dolog lesz. Mutatom, itt arról van szó, hogy a kutyáinkat feltettem egy táblára, az Y-tengeren egy grafikonra, az Y-tengelyen látszik a súlyuk, az X-tengelyen a magasságuk, és ráillesztettem egy vonalat erre a datasetre, tehát mondjuk ő
ez a pont, ez egy kutya, ő 47 centi magas, és kb. 8 kiló. Ez az alsó legkisebb kutya, ő 16-7 centi magas, és 3,5 kiló, vagy valami ilyesmi. Nyilván ő egy kölyök kutya lesz, de hogy az a lényeg, hogy ezek a pontok itt mind kutyák, és erre ráillesztünk egy vonalat, és ez azért lesz nekünk nagyon jó, mert ha én azt mondom, hogy megvan kb. Ez az algoritmusom, hogy, hogy így néz ki az összefüggés a kutyák súlya és magassága között, ezzel a piros vonallal matematikailag leírható, akkor én, ha azt mondom, hogy például van egy 35 centis kutyám, 35 centi magas kutyám, akkor próbáljuk meg megprediktálni, megtippelni, hogy mekkora a súlya, és akkor ez 6,98 kiló lesz ez a kutya, ezt prediktálja az algoritmusunk, és és akkor ez valamennyire pontos is lesz, vagy hát úgy nagyjából ilyen látszik az adaton, hogy ez stimmelni is fog. Ugye miért jó ez? Mert hogyha nem kutyákat akarnánk prediktálni, akkor minden egyéb ilyen üzleti összefüggést meg lehet találni valós életben is. Kisebb-nagyobb pontossággal persze, tehát azért ennél kevésbé szabályosak az adathalmazok, de hogy meg lehet találni különböző összefüggések alapján különböző értékeket datasettekben. Ugye jellemzően mondjuk ez a predikció, ez arra szokott menni, hogyha látunk egy összefüggést két adat között, mondjuk azt, hogy milyen dátum van most, és mennyi eladásunk van, akkor, hogyha arra rá tudunk illeszteni egy görbét matematikailag, akkor elkezdhetjük megtippelgetni, hogy hány eladásunk lesz következő hónapban, vagy azután, és az mondjuk egy ilyen jogkurtokat áruló cégnek kifejezetten fontos, hogy hány jogkurtot rendeljenek, hogy el tudják adni a jogkurtjaikat, ne is rohadjon rájuk, de hogy legyen elég a készleten, amit megvesznek az emberek. Úgyhogy ilyesmikre használják a predikciót. Mondom, ez egy egyszerűsített példa, de szerintem itt pont jó lesz, hogy megértsük a Pythonnak ezt a részét, illetve egy klasszifikációcskát is hoztam, ami megint csak egy ilyen mini projekt lesz. Megint itt a kódot majd magyarázom, amikor odaérünk, de hogy az a lényeg, hogy ugyanerre az adathalmazra rátrénelünk egy random forest nevű modellt, és ez a modell azt fogja tudni csinálni, hogy miután megtanulta, hogy néz ki egy kutya, meg egy macska, tehát mi a magassága, mi a jellemző súlya, mi a jellemző névhosszúsága, mi a jellemző színe, és ezek hogy függnek össze egymással, utána neki, hogyha beadunk ilyen random paramétereket, hogy mondjuk azt mondom, hogy van egy állatom, nem tudom, hogy kutya vagy macska, de a magassága 30 centi, a súlya 10 kiló, a neve 6 betűs, a színe pedig az 5-ös színkódú, akkor ő szépen a megtanult 24 000 sornyi adat alapján már meg tudja tippelni, hogy ez egy macska. De ha mondjuk a színét megváltoztatom 2-es színkódra, akkor az egy kutya lesz, vagy ha 1-esre az még mindig kutya, de mondjuk a súlyát lecsökkentem 5 kilóra, az meg újra macska. Úgyhogy egy ilyen jópofa kis egyszerű klasszifikációs modellt is fogunk építeni. Ezt is egy csomó mindenre lehet használni. Megint csak egy tipikus üzleti példa, ha nem kutyákat és macskákat klasszifikálunk, akkor az az lehet, hogy vannak ingyenes felhasználóim az applikációban. Ki az, aki jobban hasonlít egy fizetős felhasználóra, hiszen ő valószínűleg egy potenciális fizetős felhasználó lesz. Tehát tudom klasszifikálni a usereimet azt szerint, hogy belőlük vajon lesz-e fizetős felhasználó, vagy nem. De ezernyi példa lehetne. Na ide fogunk eljutni, és ezt csak azért mutattam, hogy lássátok, hogy itt egy csomó ilyen krix-krax különlegesség van, ahhoz, hogy egyáltalán ezt meg tudjuk írni, ilyen tábla nevek, utána szögletes zárójelbe dolgok, utána ponttal elválasztva láthatólag oszlopnevek, zárójelben mindenféle függvények, és mégis, hogy itt mi történik, azt meg kéne értenünk ahhoz, hogy tudjuk ezt alkalmazni. Úgyhogy nézzük meg a Pandasnak az alkotó elemeit, és nézzük meg, hogy mik kellenek ahhoz, hogy valami ilyesmit tudjunk írni. Ugye az előző alkalommal azért már néhány dolog volt, tehát itt mondjuk ismerős lehet, hogy itt egy változót definiáltunk, ez egy szám lesz, itt is egy változót definiáltunk,
vagy ez a pont fit, ha emlékszik valaki, vagy ez a pont predict, akkor nagyon hasonlít egy függvényre, amit az előző alkalommal használtunk, csak nem pont ezt használtuk. Em, és egy csomó ilyen lesz, de egy csomó újdonság is van benne. Úgyhogy vágjunk bele, nézzük meg, hogy mi az a Pandas, mire használjuk, hogy működik. Az első dolog, amiről beszélni szeretnék, ez végül is az, hogy mi az a Pandas, meg hogy néz ki, meg hogy milyen könyvtárakat importálunk be. A Pandas, én mindig úgy fogalmazok, hogy ez lényegében a Python Excel-e, vagy jobban szeretem azt a hasonlatot, hogy a Python SQL-je. A lényeg az, hogy ez egy táblázatos formátumban tudja kezelni az adatokat. Alapból a Python ez nem tudja. Tehát a Python listákat, dictionary-ket hoz létre, de semmi esetre semmilyen szép kétdimenziós fájlokat, legalábbis tud, igen, tud kétdimenziós adathalmazokat létrehozni, de nem ilyen emberi szám számára jól értelmezhető módon. Úgyhogy ez a Pandas csomag, ez pont erre született, hogy 2D-s adatokat tudjunk elemezni. Egyébként egy gazdasági szakember csinálta a Pandas eredetileg, ez látszik is itt-ott a logikáján. Na mindegy, majd mondom. Egy elég robosztus logikája van helyenként a Pandasnak, de valóban így elég hasonló dolgokat meg lehet csinálni, mint az Excel-lel, annál nyilván azért erősebb, meg haladóbb dolgokat, meg én az SQL-hez szoktam még hasonlítani, csak abban a hasonlatban most azért nem mennék bele, mert ugye többségetek feltételezem, hogy az SQL-t sem feltétlen ismeri. Úgyhogy, de arról is lesz szó a Junior Data Scientist Akadémiában. Itt 5 sornyi kódon van, ez mindegy ilyen konfiguráció, importálás. A Pandas, ez maga ez a könyvtár, ez azt jelenti, hogy a Pandas SPD, erre PD-ként fogok hivatkozni később, amikor ebből a Pandas könyvtárból akarok különböző függvényeket, meg funkciókat használni. Tehát beimportálom a Pandas csomagot PD-ként, és láthatjátok, hogy előtte egy NumPy nevű csomagot is beimportáltam. Ez főleg azért kell, mert a Pandasban egy csomó minden a NumPy-ra épül, tehát őt konkrétan nem is nagyon fogjuk használni, lehet, hogy egyszer-egyszer elővesszük. Ez egyébként egy ilyen többdimenziós adathalmazokat nagyon jól kezelő Pythonos csomag, és erre épül a Pandas. Tehát általában ezt a kettőt együtt szoktuk behúzni. Egyébként a NumPy-ban van egy csomó ilyen tök jó statisztikai megoldás még, úgyhogy azért egy nagyon kicsit elővesszük. Ez a Matplotlib, ez pedig csak a vége fele fog előkerülni, ez egy adatvizualizációs könyvtár, részben be van építve a Pandasba is, tehát ezt nem is feltétlenül kéne importálnunk, de én mégis importáltam, mert itt-ott előveszek belőle egy-két megoldást. A százalék Matplotlib inline, ez pedig csak annyit csinál, hogy tudok majd vele a Jupyter Notebookomba adatvizualizációt készíteni, de hogy ezt nem is nagyon kell így megjegyezni, meg megtanulni, nekem ez úgy van, tehát nekem ki van mentve egy fájlba, mondjuk most már tudom fejből, de régen ki volt mentve egy fájlba, és mindig abból copy-pasteltem, hogy ez az alapcsomag, amivel indulok. Kvázi ezek az ilyen alap dolgok, amiket behúzok a Jupyterembe, amikor elkezdek data science-ezni, aztán ezt még persze egy csomó mindennel lehet bővíteni. Úgyhogy ez a setup, és az első függvény, amit meg kell ismernünk a Pandasból, tehát ez a PD, ugye ő rövidíti a Pandast, a PD-nek, a Pandasnak az első legfontosabb függvénye, ez a read CSV, nevéből ki lehet találni, hogy ő egy CSV fájlt fog tudni beolvasni. A fájl, amit most beolvasok, az ugyanabban a könyvtárban van a számítógépemen, mint a Jupyter Notebookom, így nem is nagyon kell neki útvonalat megadnom, csak a fájl nevét magát, ez a zoo.csv lesz. Ez nem a docscads dataset, hanem ez egy ilyen egyszerűbb magyarázó dataset. Már be is olvastam. Itt megmutatom magát a CSV fájlt, átmentem itt egy külön ablakba. Ez tényleg a legegyszerűbb CSV fájl, amit el tudtok képzelni. Vesszővel vannak elválasztva egy szöveges fájlban oszlopok, van egy header, amiben specifikálva van, hogy mi az oszlop neve, meg van 22 sornyi adatom. Oké, és igen. Szóval, hogy így néz ki beolvasva mindez Pandasba,
a headerről automatikusan felismerte, hogy ez header, azt nem is a táblába teszi, hanem fejlécnek megcsinálja. Ők lesznek az oszlop neveink, ezt is automatikusan felismerte. Ő minden sornak ad egy indexet, ez a sajátossága a Pandasnak, így gondolkozik, és ahogy látjátok, a Pythonos logikát érvényesíti, tehát zero-based indexing van, nulla az első sor, így összességében ténylegesen 22 soron van, hiszen 21-et ír az utolsó sorra. Ez ne zavarjon meg senkit, nagyon sokat nem fogunk most foglalkozni az indexel, haladóbb szinten érdekes lesz, meg fontos lesz, de most a lényeg az, hogy ebben a kis mini datasettünkben állatok vannak, szintén egy állatkertből, van benne például 3 elefánt, minden állatnak van egy unique ID-ja, ez egy egyedi azonosító, ez az elefánt az 1001-es állat, és a water need, hogy mennyi vízre van szüksége, 500 liter vízre van neki szüksége. Ez a második, ez valószínűleg egy nagyobb elefánt, mert neki 600 liter vízre van szüksége, vagy csak egy szomjasabb elefánt. Vannak tigrisek, vannak zebrák, vannak oroszlánok, meg vannak kenguruk. Ez is értelemszerűen egy generált adathalmaz. Na, az első dolog, amit érdemes megjegyezni Pandasszal kapcsolatban, hogy mivel egy Pythonos dologról van szó, ezért magát ezt a úgynevezett data frame, ami itt létrejön, de most nevezzük táblázatnak, magát ezt a Pandas táblázatot, nem is nevezzük data frame-nek, ha már az a neve. Tehát ezt a Pandas data frame-et, ezt el lehet menteni egy változóba, ez lesz a zoo változó, ugyanúgy, ahogy számokat is el tudtunk menteni változóba, és szövegeket, ezt akármikor vissza tudom hozni ezt a változót. Úgyhogy ez egy nagyon praktikus dolog. Ahogy mondtam, Pythonban nagyon sokszor mentegetünk el dolgokat változókba, amiket többet akarunk használni, és ezt nagyon sokszor fogjuk használni. Szóval ezt elmentettük, ezt a táblázatot ebbe a zoo nevű változóba. Akkor ezt a zoo-t most meghívom egyből, semmit nem módosítottam rajta. Az első dolog, amit meg kell tanulnunk Pandasból, az az, hogy hogyan jelölünk ki oszlopokat, hogyan jelölünk ki sorokat, tehát hogyan szabdaljuk szét ezt a táblázatot különböző részekre. Lehet filterezni, és már előre szólok, hogy ez most gyors lesz, és ahogy még egyszer elmondom, itt tényleg csak egy demót akarok adni, hogy lássátok, hogy hogy működik. Maga a szintaxis elég trükkös, ugye ahogy mondtam, egy gazdasági szakember készítette egy elég sajátos logika alapján, hozzá lehet szokni. Most ne erre figyeljetek, csak arra, hogy kb. Így lássátok, hogy milyen kihívások vannak benne. Maga az oszlop kijelölés, tehát hogyha csak egy oszlopot akarok kiválasztani, azt többféleképpen is megoldhatom. Most az egyiket mutatom, dupla kapcsos zárójelbe kell tenni, ugye mondtam, hogy érdekes lesz, és be kell írni idézőjelek közé az oszlopnak a nevét. Megvan az egésznek a logikája, de először lefuttatom a cellát, így most csak az animal oszlopon van. A logika egyébként az, hogy a külső kapcsolat zárójel általában a Pandasban azt jelenti, hogy valamit ki akarunk jelölni a dataframe-ünkből, a belső kapcsolat zárójel pedig arra utal, hogy itt most egy listát fogunk adni, felsoroljuk, hogy melyik oszlopokat akarjuk kijelölni, és ugye a Pythonnál a lista ilyen kapcsolat zárójelbe megy, csak ez most egy egyelemű lista, hiszen az animal oszlopot jelöltük csak ki, de lehetne ez egy több elemű lista is, mondjuk visszahozzuk a Unique ID-t, sőt, még ilyen garázdaságot is lehet csinálni, hogy kétszer hozom be az animal oszlopot, úgyhogy így jelölök ki oszlopokat a fájlomból, illetve a data frame-emből, bocsánat, ez már klasszikus értelemben nem egy fájl. Mutatom, hogy jelölök ki sorokat belőle. Ezt többféleképpen meg lehet csinálni. Például, ha az első 3 sort akarom kijelölni, akkor van egy head nevű függvényem, ez, mivel egy pandas data frame-ről van szó alapból, ez a zoo lényegében, ami itt történik, és a zoo-ba el van mentve, az az, ami itt a pd.read CSV eredménye lett, tehát mivel egy pandas data frame-ről van szó, ezért pandasban levő függvényeket gond nélkül futtathatunk rajta. Ez a head, ez egy ilyen pandas függvény. Head a nevéből ki lehet találni,
hogy ez az első X sort fogja megmutatni, konkrétan 5-öt, de ide zárójelbe be lehet írni, hogyha csak 3-at kérek róla, vagy csak egyet. Ugyanígy egyébként meg lehet nézni az utolsó sort is, tail, vagy az utolsó 5-öt, vagy az utolsó 10-et, sőt, még olyat is lehet, hogy azt mondom, hogy sample, egy mintát kérek a datasеттemből, és akkor random sorokat fog nekem mutogatni. Itt az indexen látszik, hogy mennyire random. Viszont ugye egy klasszikus use case az inkább az, hogy én ki akarom jelölni az összes tigrist, vagy az összes elefántot a datasettemből. Na ennek is trükkös a megoldása, de még egyszer mondom, meg lehet szokni, és muszáj megszokni, mert hogy ez a data science-en belül ez egy nagyon sokszor használt alap dolog, ez egy speciális kalapácsütés kell ahhoz, hogy meg tudjuk építeni a kis templomunkat. Így néz ki maga a szintaxis, hogy a zoo táblából kijelölöm azokat a sorokat, amikre igaz az, hogy a zoo.animal oszlopban tigris az érték, tiger az érték. Ez jön ki eredménynek, és csak hogy értsétek, hogy itt mi történik, ezt mindig meg szoktam mutatni, bár a valóságban ezt sose használjuk így, hogy igazából, amit ez a belső rész csinál, szerintem amúgy nagyon érdekes tényleg ez a logika. Ez a belső részt csinál, ez azt csinálja, hogy minden egyes sorra megkérdezi, hogy az animal oszlopban, tehát a zoo táblából az animal oszlopban minden egyes sorra megkérdezi, hogy igaz-e az, hogy tigris az érték. És az első sorban ugye elefántok voltak, itt nem igaz, bennük ebben az 5 sorban igaz, bennük meg újra nem igaz, és amikor ezt a boolean táblát, tehát true-false táblát ráhúzom én a zoo datasettemre, akkor már csak annyi történik, hogy csak azokat a sorokat írja ki, amiknél true az érték, a falszokat nem. Szóval baromi érdekes a logikája, meg valahol logikus is. Elsőre kicsit fura, de az ember, hogyha hozzászokik, akkor nagyon hasznos tud lenni. Mit akartam még mutatni? Ja igen, néhány ilyen alaptábla, nem is manipuláció, hanem ilyen tábla lekérési dolog, hogy van egy ilyen függvény is Pandasban, hogy zoo.shape, megmutatja, hogy hány sor, hány oszlop van a táblában, vagy van egy ilyenünk, hogy zoo.describe, ez ilyen alapstatisztikákat leszed azokból az oszlopokból, ahol számok vannak, például a water need oszlop itt az érdekes talán, hogy itt látjuk, hogy mennyi az átlagos vízszükséglete az állatoknak, mennyi a minimum, mennyi az maximum, mennyi a az a baj, ennek nem tudom a magyar fordítását, de mindegy, a standard deviancia. Hány darab van benne, 25%-os vágásnál, 50%-osnál, tehát ez kvázi a medián, 75%-os vágásnál mi az eredmény, meg mennyi a maximum benne, úgyhogy ez hasznos tud lenni, villámgyorsan fel tudjuk fedezni a datasettünket, illetve infót is tudunk kérni a tábláról, ami csak azt mutatja meg, hogy milyen típusú értékek vannak az adott oszlopokban. Úgyhogy ennyi, így kezelgetjük így alapból a datasettünket. Ezzel egy egész komplett modul foglalkozik a Junior Data Scientist Akadémiában, tehát ezt, ahogy mondtam, ezt nagyon be fogjuk gyakorolni, és nem kell megijedni. Elsőre tényleg kicsit fura a logika, de meg lehet szokni. Ami finomítja a dolgokat, az az, hogy ezeket, amiket mutattam egyesével, ezeket egymás után is tudjuk használni. Most mutatok egy példát. Például itt ugye kiszedem egy külön sorba is. Például itt a zoo datasetből, ha csak kiszedem azokat az állatokat, amik tigrisek, akkor ezt kapom. De hogyha utána egy dupla kapcsolat zárójellel kiszedem csak a water need-et, tehát a water need oszlopot, akkor már azt kapom, hogy mi van abban az oszlopban a tigriseknél, illetve, hogyha erre még ráteszek egy head
függvényt, akkor meg csak ebből az első két sort kapom. Ezt csak azért mutatom, mert hogy ezeket a dolgokat, ezeket az adatmanipulációs dolgokat, amiket csináltunk, ezeket bátran be lehet dobálni egymás után. Van, aki egyébként olyan formában jobban szereti, nekem ilyen 50-50, hogy szépen sorokra bontja ezt, az is egy járható út. Például meg lehet azt csinálni, hogy mm, így mindjárt mutatom, hogy mi történik. Tehát meg tudom azt csinálni, hogy azt mondom, hogy sőt, ezt szétszedem külön cellákra is. Tehát meg tudom azt csinálni, hogy azt mondom, hogy elmentem egy változóba, jellemzően a segédváltozót DF-nek hívjuk. Pandasban ez a data frame-re utal. Nem a legszerencsésebb elnevezés, de ez ilyen olyan, hogy amit nem akarok használni, azt átmenetileg ebbe elmentem, ez lehetne akármi más is. Tehát a lényeg, hogy ebbe a DF változóba elmentem az első szűrés eredményét, itt ez a zoo egyenlő zoo.animal. Most ha megnézem a data frame-emet, akkor ezek csak a tigrisek vannak benne. Utána a már létező módosított data frame-emből lekérem csak az oszlopot, és akkor a df egyenlő df water needs, tehát itt már csak a water need tábla van, és df egyenlő df.head2, itt pedig már csak az első két sor van. Meg lehet ezt is csinálni, hogy szépen sorról sorra szétbontva csinálom meg a változtatásokat, meg be is lehet fűzni az egészet egymás mögé. Kettő kvázi ugyanazt az eredményt hozza. Ennyit az adatátalakításról. Fontos tudásanyag, de nem akarok vele nagyon-nagyon sok időt tölteni ebben a demo webináriumban, hanem nézzük meg az különböző agregációs funkciókat. Ez ugye Excelből, SQL-ből, sok minden más szoftverből elég ismerős lehet. Itt is sajátos logikával ugyan, de implementálva vannak a megszámolás megoldások. De azt mondom, hogy zoo.count, ez is egy pandas függvény, az minden egyes oszlopban megszámolja, hogy hány értéken van. Az Animalben 22, a Unique ID-ban 22, a WaterNet-ben 22. Ez azért érdekes, mert előfordulhat, hogy valahol üres érték van, üresen hagyták a cellát, akkor arra 21-et fog írni, de ha mondjuk én csak az Animal oszlopra vagyok kíváncsi, akkor megcsinálhatom, hogy utána meg beírom, hogy pont Animal, és csak azt kéri le, vagy fordított logikával mondhatom azt is, hogy dupla kapcsolat zárójelben én csak eleve az Animal oszlopot kérem, és abba csinálok egy megszámolást, és akkor meg itt lesz, hogy Animal 22. Úgyhogy van megszámolásunk, és hasonló logikával működik a szám. Ez összead minden értéket, ezt is ismerjük egy adott oszlopban. Ez a WaterNet-nél értelmezhető, mert ott összeadja az összes WaterNet-jét az összes állatnak. A Unique ID-nél már kevésbé értelmezhető, mert ott nem akarjuk összeadni, de összeadja, mert számokról van szó. Ezt csak mutatom még egyszer, hogyha valaki esetleg nem emlékszik, hogy mi van benne. Tehát ez a Unique ID egyedi azonosítók, a WaterNet-ben vízfogyasztási értékek, az Animal oszlopban meg állatfajok vannak, és a legviccesebb, hogy ugye a Pythonos logikával megy tovább. A Pythonos logika az, hogyha két stringet, két szöveget összeadok, azt összefűzi, és ezért ebben a sorban így összefűzi az összes szöveget. Ezt általában, mivel semmi haszna nincsen, nagyon ritkán van, de általában ezt már eleve ki szoktuk szedni a táblából, tehát például egy ilyet érdemes csinálni előre, hogy mondjuk ha nekem csak a WaterNet-re van szükségem, hiszen csak annak van értelme, akkor már előszűröm a szummázandó adatot, hogy ne fárasszam vele a pandaszomat. Lehet számolni átlagot, ezt már okosan nem csinálja meg a stringre, hiszen nem is tudja. Kiszámolja a Unique ID-k átlagát, a WaterNet-ek átlagát, lehet kérni mediánt, ez ugye az 50%-os vágás az adathalmazomon, elég közel van egyébként a medián és a hát átlag, vagy magyarul nem akarok hülyeséget mondani, számtani közép, igen. Tehát a számtani közép és a medián elég közel vannak egymáshoz. Lehet kérni minimum értéket, maximum értéket, tehát semmi különös.
vannak még egyéb agregációs függvények, meg mindenféle egyéb függvény, de inkább mutatok valami érdekesebbet. Ez már elég hasonló nem pont az, de a logikájában elég hasonló az Excel-es pivot táblás megoldásokra, ez a group by függvény. És ezt rengetegszer használjuk. Ez is olyan, hogy elsőre nehéz megérteni, de miután megérti az ember, ez egy nagyon erős fegyver tud lenni egy egyszerű elemzés esetén. A group by az azt csinálja, most gyorsan megcsináltam a zoo group by animal.mean lekérésemet. Ez azt csinálja, hogy a zoo táblából megnézi, hogy milyen egyedi értékek vannak állatokra az animal oszlopban, az szerint összevonja ezeket az értékeket, és csak az adott állatokon belül kiszámolja az átlagokat, a számtani közepeket. Ez a Unique ID oszlopnál is megcsinálja, ugye, de a Water Need-nél érdekes, és akkor itt már látjuk, hogy az elefántok átlagosan 550 liter vizet isznak, a kenguruk átlagosan 416-ot, még ugye itt fönt csak a nagy átlagot láttuk, tehát hogy az összes állat 347-et. Általában több értelme van lebontva szegmensekre egy ilyen elemzésnek. A logika, hogy mi történik a motorháztető alatt, amúgy ezen az ábrán látszik, hogy megnézi, tehát még egyszer, hogy milyen egyedi értékek vannak az animal oszlopban, azokat összevonja egy csoporttá, most a zebrákat kijelöltem zölddel, és megnézi, hogy a zebrán belül van 10, 15, 20, 15, és ennek a négy értéknek veszi az átlagát, és kiírja a zebra mellé. Az oroszlánnál ugyanez, megnézi, hogy ők mind a hárman oroszlánok, 100, 120, 140, ennek veszi az átlagát 120, és az elefántból csak egy van, a saját magának az átlaga, az 320 lesz. Úgyhogy így működik logikailag. Mm, Ez külön finomság, hogy egyébként lehet gruppolni több oszlop szerint is, erre majd visszatérek, de így működik a group by, és ezt sokszor szoktuk használni. Sőt, itt mutatok egy másik példát, és akkor menjünk le a DocsCats datasettünkre. Ez a DocsCats dataset, tehát még egyszer ismétlésként, kb. 24 000 sornyi kutyát és macskát vonultat fel, akiknek tudjuk a faját, magasságát, súlyát, a nevének a hosszúságát és a színét egy színkóddal. Hoppá, ezt nem akartam csinálni. És például itt lehet értelme annak, hogy meg akarjuk számolni, hogy hány macska és hány kutya van ebben a táblában. Ezt úgy csináljuk, hogy a faj oszlop alapján fogunk gruppolni, group by faj, és megszámoljuk, hogy az adott csoportokban hány elem van. Ez a group by egyébként önmagában nem fut le, tehát ezután mindig kell egy agregációs függvényt beírni. Tehát egy ilyen eredményt ad. Lefut, csak hát egy értelmezhetetlen eredményt ad ki, a counttal együtt lesz értelme, és ebben az esetben kiírja, hogy cat 11.726, dog 12.173, tehát ennyi macska és ennyi kutya van ebben a táblában. Ugye itt is minden egyes oszlopra megcsináltam a megszámolást, ami most nekünk eléggé redundáns. Ilyen esetben például megint csak csinálhatjuk azt, hogy azt mondjuk, hogy csak az ID oszlopot kérem, és akkor ott már egy egyszerűbb eredményem van. De ugyanígy egyébként lehetne, nem tudom, mondjuk a színkód szerint is, hogy megnézni, hogy melyik színből hány van, akkor egyszerűen csak a group by-t kéne változtatni, itt is megint elég csak az ID oszlopot lekérni, és akkor látjuk, hogy 4786 egyes színű kutya van, 3602-es, és így tovább. Sőt, itt még akkor megmutatom, ha már így alakult, hogy mi történik, hogyha faj és szín szerint gruppolunk, mert hát ezt is megtehetjük, hogy egyszerre két csoportot hozunk létre, akkor ilyen alcsoportok jönnek létre, hogy a cat faj egyes színből 3520 van, macskából kettes színből 1783, hármas nincsen, tehát az csak kutyáknak fenntartott szín, ez nem tudom melyik szín lehet, mondjuk nem tudom milyen olyan szín van, ami macskában nincs, de kutyában van. Minden esetre fordítva is igaz, hogy 1, 2, 3, 4
színű kutyák vannak, de 5-ös, 6-os nincsen. És itt van minden egyes kutya színkombinációra megszámolt darab. Itt is lehet kérni átlagokat, például, ha csak a magasságról kérek átlagokat. És itt is felhívnám a figyelmet arra, itt van a magasságok szerinti átlag színenként és fajonként, itt is felhívnám arra a figyelmet, hogy mennyi mindent fűztünk egymás után. Tehát itt van egy táblázatom, dataframe-em, egy gruppolást, 2 oszlop szerint, egy átlagszámítást, és utána egy oszlopkijelölést, így egymás után tettem. Elkezd az ember szeme jojózni, tehát vannak szögletes zárójelek, idézőjelek, nem szögletes, sima zárójelek, pontok, van mindenféle, de higgyétek el nekem, még egyszer utoljára elmondom, ezt meg lehet tanulni, meg lehet szokni, és utána egy elég logikus rendszer épül föl ebből, amikor megvannak ezek a gyakorlás után ezek a kis építőkövek. Még egy utolsó dolgot mutatok, ezt ma nem fogjuk használni, csak hogy lássátok, hogy ilyet is lehet, hogy 2 táblát össze is lehet kapcsolni, ezt SQL-ben is nagyon szépen meg lehet csinálni, de azért itt is megmutatom. Egy másik táblám van, ez a Zoo Eats. Itt csak érdekességképpen itt már az elválasztó az pontos vessző volt az oszlopok között, nem sima vessző, ezért ezt külön definiálnom kellett, amikor beimportáltam ezt a CSV táblát, de amikor létrejön, akkor egy ilyen kis mini táblánk jön létre, és elmondja, hogy ki mit teszik, az elefántok zöldséget, a tigris húst, a kenguru zöldséget, a zebra zöldséget, a zsiráf zöldséget, szóval csak a tigris eszik húst, és például ezt össze tudom merge-ölni, össze tudom joinolni az eredeti táblámmal, ez lesz a szintaxis maga, és így minden egyes állat mellé bekerül az, hogy ő pont mit eszik, zöldséget vagy növényt. Megint csak ezt lehet bonyolítani. Egy bonyolítást mutatok, hogy itt most ez egy úgynevezett inner join, ami azt jelenti, hogy, hogy mindkettő adathalmazból csak azt mutatja meg a végeredmény, ami mindkettő oszlopban benne van. Tehát itt például látjátok, hogy zsiráf az nem is volt az eredeti adathalmazunkban, ezért zsiráf nem jelenik meg a joinolt táblában, illetve volt egy állat, ja igen, az oroszlán, a lion, az se jelenik meg, mert az meg ebben a Zoo Eats táblában nincs benne. De ha én trükkösen outer joint csinálok, aminek ez a logikája, hogy minden táblából mindent megmutat, akkor megjelenik a zsiráf, aki ugyan nincs az állatkertünkben, ezért ilyen nincs NaN, nincs ilyen érték, vagy hát üres érték, nem értelmezhető érték van ezekben az oszlopokban, de azt látom, hogy növényt eszik, amúgy a zsiráf, illetve itt van az oroszlán, akinek megvan az állatkertünkben, de neki is üres érték van, NaN. Mindegy, ebben most nem menjünk bele, hogy mik a különböző ilyen üres, null, meg nem értelmezhető értékek. A lényeg az, hogy ez egy ilyen placeholder, tehát itt most vegyük úgy, hogy itt nincs semmi. Ö, igen, és ez a lényeg, hogy lehet így is joinolni táblákat. Pandasban merge-nek hívják, de szerintem a join az elterjedt név rá a data science körökben. És mit akartam erről még mondani? Szerintem semmit. Annyi, hogy ennek is egy ilyen sajátos szintaxisa van. Az eredeti táblához a merge függvénnyel hozzá joinolom ezt a másik táblát, és meg tudom adni, hogy inner join, outer join, úgy van left join is, amikor csak a baloldali táblából tartja meg azokat az értékeket, amik a jobb oldaliban nincsenek, meg van értelemszerűen right join is, meg mindenféle egyéb logikája is van ennek. Itt vannak az alaplogikák ebben a táblában, ezzel is fogunk a kurzusban foglalkozni. Úgyhogy erről sem mondanék többet. Nagyon röviden még néhány apróságról, hogy igazából ebből csak egyet fogok mutatni, a sorba rendezés, hiszen ez egy alapfüggvény, erre is mindig szükségünk van. Sorba rendezhetek bármelyik oszlopom szerint, az Animal oszlopban egy egyszerű ABC sorrend, sorba rendezés történik, E-vel kezdődik, K-val folytatódik, L, T és C,
Sorba rendezhetek, alapból a Unique ID szerint van sorba rendezve, de számsorrendben is itt a Unique ID szerint, vagy Waterneed szerint, és ha például én top listát akarok, és nem ilyen felfelé növekvőt, akkor nekem definiálnom kell azt, hogy egy csökkenő sorba rendezést akarok. Ez a sort values is egy sajátos pandas függvény, és mivel pandas függvényről van szó, ezért egy kicsit nyakatekert a definíciója a csökkenő sorrendnek. Ez ugye jobb helyeken, mint az SQL-ben úgy olyasmit kell beírni, hogy dashed csökkenő. A Pandasban azt kell beírni, hogy növekvő egyenlő false. Ez a csökkenő. Ascending egyenlő false. Ennek is megvan a logikája, hogy miért így van, megint csak meg kell szokni, és utána egy gyönyörű, hasznos eszköz lesz a kezünkben. Illetve ezt most nem nézegettem a Pandas 2.0-át, hogy abban ezt már update-elték-e, szerintem nem, de lehet, hogy egy későbbi verzióban majd írnak erre valami szebb megoldást. Akárhogy is, lehet sorba rendezni, és meg lehet még egy csomó mindent mást is csinálni. Például ezek az indexek, ha csúnyák, akkor még ezt az egyet megmutatom, hogy például egy ilyet lehet csinálni rajta, hogy azt mondom, hogy lerezetelem az indexet, és így újra 0-tól 21-ig egy sima indexem van, de itt megtartotta az eredetit is. Okés. Na, és akkor rákanyarodhatunk az izgalmakra, így a vége fele, hogy kezdjünk el adatot elemezni. Az adatelemzés az úgy néz ki, hogy most hoztam 3 egyszerű kérdést, amik már rá fognak vezetni nekünk a machine learning-es megoldásainkra, és ezt a 3 egyszerű kérdést én meg fogom válaszolni mindenféle pandasos megoldással, és még mutatok benne közben néhány fontosabb építőkövet. Az adathalmazunk, ez a sokszor, vagy többször is említett DocScats dataset lesz. Újra beimportáltam, ugye továbbra is állatok vannak benne, macskák és kutyák. Akit érdekel, annak mondom, hogy a kutya az a kavapó fajta, a macska meg csak egy ilyen sima macska, és kb. Így kell a súlyukat, meg a magasságukat is elképzelni, de még egyszer ez egy random generátorral generált adathalmaz, szóval azért sok mindent nem kell belelátni, biztos vannak benne hibák. Az első egyszerű kérdés, hogy mi az átlagos súlya a kutyáknak, és mi a macskáknak. Ugye erre néztünk, most az, hogy mi az átlag, arról vitatkozhatnánk, de mondjuk néztük ezt a számtani közepes megoldást, ez a dogs cats mean számtani közepet kiírja az összes állat magasságát, kutyákat, macskákat egybevéve, az összes állat súlyának az átlagát, az összes állat névhosszúságának az átlagát, meg az összes, még ezt a színkódot is, pedig ez ugye elvileg ez egy kategória érték, nem is számosítható érték, de kiírja, hiszen számot lát itt. Amivel ezt lehet árnyalni, az először is, hogy ugye ezt a már megismert group by függvénnyel, ezt fajok szerint, kutya-macska, szétbontjuk, és így már kutyák és macskákra kapjuk meg az átlagokat, és mivel nekem a súly volt a kérdés, nem a magasság, nem a név, nem a szín, ezért akár itt még ki is szedhetem ezt a súlyoszlopot belőle, és akkor látom, hogy a macskáknak 4,2 kiló az átlaga, a kutyáknak meg 6,4 kiló az átlaga. Amin még itt lehetne vitatkozni, az az, hogy mi a jobb, a mean vagy a medián. Most a kedvetekért ide bedobom a mediánt is, legyen megint csak a súly oszlopból, és akkor ez elég közel van egyébként a kettő egymáshoz. Ilyenkor én még szeretek amúgy átlagszámításoknál megnézni egy histogramot is, egy eloszlás diagramot, és viszonylag gyorsan meg lehet csinálni DocScats, és van a Pandasban egy ilyen adatvizualizációs függvény is, ami egyszerűen csak ennyi, hogy beírom, hogy hist, és létrehoz nekem minden egyes kategóriából egy histogramot, egy eloszlás diagramot. Most, ha például ezt a magasságot nézem, akkor itt látszik, hogy kb. A magasságok azok ilyen 30 környékén csúcsosodnak, és kicsit el van tolva balra ez a histogram,
És ez egyébként azért van, bár nekünk a súly volt a kérdés, úgyhogy inkább beszéljünk arról, hogy a súly is el van tolva erősen balra, tehát itt 4 kilónál csúcsosodik, de vannak ilyen 9 kilós versenyzőink is. A, ez amúgy azért van, mert ahogy látjuk, most ha valaki matekból otthon van, mivel a számtani közép és a medián egymáshoz közel van a két fajban, ezért valószínűleg nem lehetne ennyire eltolt az eloszlásunk, viszont mivel össze van mosva a két faj, ezért mégiscsak ez történik. Szóval először is, amit én meg fogok csinálni, az az, hogy a histogramok közül nekem bőven elég, hogyha csak a súlyról kapom a histogramot. Köszönöm szépen, ez még mindig el van tolva, és ami ennél egyel fontosabb, hogy még gruppolni is fogok. Méghozzá azt mondom, hogy group by faj. Hoppá, errorra futottam. Akkor először nézzük meg súly nélkül. Group by faj. Egy fajonként szétszedte, fönt vannak a macskák, lent vannak a kutyák. Ez már egyen jobban néz ki. És akkor ide még utána be kell írnom, hogy pontosan mit kérek le belőle. A group by után melyik oszlopot kérem, és ez most nálam a súlyoszlop lesz. Ez bocsánat, ezt a szintaxist pont nem néztük, ezt a pont súlyt, de annyit specifikálunk itt, hogy csak a súlyoszlopot kérjük. Ez is egy sajátos szintaxis. Ha már histogramról van szó, akkor viszont beírok egy ilyen kicsit áttetszővé tevő paramétert így a végére, és akkor itt jobban látszik, hogy itt a kék macskák, azok egy ilyen histogramon vannak, a narancssárga kutyák meg egy ilyenen, és ez az eloszlása a súlyoknak a két fajon belül. Viszonylag egyenletes, ilyen normál eloszláshoz közeli eloszlásról van szó, és pontosan nem tudom mi, de hogy szimmetrikus a történet. Úgyhogy ennyit az átlagokról, az első kérdésre szerintem válaszoltunk. Nézzük a következőt. Melyik színből van a legtöbb? Ez egy kicsit egyszerűbb lesz. Itt először is meg kell néznünk, megint csak egy gruppájjal, hogy egyáltalán hogy néz ki a színek szerinti eloszlás, ezt már csináltuk. Látjuk, hogy az egyes színből van 4786, a kettesből 3600, a négyesből 5362, és így tovább. És ezt egyszerűen csak sorba kell rendeznünk. Sort values, meg kell adnunk, hogy mi szerint rendezünk sorba. Itt ezek közül az oszlopok közül kell választani, mivel mindegyikben ugyanaz az érték van, ezért lényegében tök mindegy. Én most az ID-t választom, és ugye még azt is meg kell adnom, hogy csökkenő sorrendben legyen, ami úgy néz ki, hogy növekvő egyenlő false, ascending egyenlő false, és akkor ezek a színeimnek a sorrendje. Még hogyha finoman akarom ábrázolni, akkor csak egy oszlopot jelölök ki, ami az ID, és top 3 szint pedig egy egyszerű head 3-mal még leszedem róla. És akkor itt a válaszok a 3 leggyakoribb szín, a 4-es jelű, az 1-es jelű, meg a 3-as jelű. Itt most megint kicsit játszhatnék azzal, hogy mi történik, hogyha ezt szétszedem fajok, fajok és színek szerint, akkor a kutya 4-es és a kutya 3-as a legtöbb, a macska 6-os pedig a harmadik legtöbb. De ez nem volt kérdés, úgyhogy ezt nem csinálom. És akkor az utolsó kérdés, ami már így ráhangol minket a machine learning részre, az az, hogy összefügg-e valami valamivel, csak ilyen sejtelmesen. Erre most egy nagyon-nagyon egyszerű és kicsit buta, ám de sokszor jó irányba mutató függvényt mutatok, ez a core függvény, ami korrelációt számít minden oszlop között, tehát minden oszlopot összevet minden oszloppal, és egy mátrixba bedobja őket, és így látszik ennyi. Tehát ugye ez 1, 2, 3, 4, 5, 6 karakter, plusz a pont 7 karakter, és van egy ilyen korreláció táblánk. Itt amit látunk, az az, hogy ugye értelemszerűen, hogy mi mennyire korrelál milyen adattal. És a magassággal 1.0-ra korrelál, tehát 100%-os összefüggés van,
a súlya súlyjal, a névhossza névvel, a szín a színnel, tehát ez alapvető, de azért látjuk azt is, hogy mondjuk egy magasság és egy súly között van egy 70%-os összefüggés, tehát valószínűleg minél magasabb az adott állat, annál nagyobb a súlya. Ha profik lennénk, akkor ezt szétszednénk külön kutyákra, macskákra, mert lehet, hogy nem mindkettőnél van meg ez az összefüggés, de majd ezt mindjárt vizsgáljuk. Mm, Összefüggés van egyébként egy ilyen végül is erősnek számítható ellentétes összefüggés, mínusz 53%-os összefüggés van a név és a súly között. Ez majd érdekes lesz, ez amúgy azért van, mert hogy a macskáknak általában hosszabb nevet adnak, ebben a datasetben a kutyáknak meg rövidebbet, viszont a macskáknak kisebb a súlyuk, tehát minél az algoritmusunk az csak annyit lát, hogy minél kisebb a súlya valaminek, annál hosszabb a neve, és ezért lát egy ilyen összefüggést. Ez félig véletlen, félig ugye végül is valós összefüggés, de ezt ezért láthatjuk, ez a 6%-os, meg 13%-os, tehát a szín és a súly között, meg a magasság és a szín között nincs összefüggés. Eh, Úgyhogy ezt így értelmezem. Amit most meg fogunk vizsgálni, az természetesen a súly és a magasság közötti összefüggés. Ezt még tudjuk vizualizálni is, és akkor itt a histogramon kívül egy másik gyönyörű ö, adatvizualizáció a DocSketch táblából, kiveszem a magasságot, ami az X tengelyemen fog szerepelni, és a súlyt, ami az Y tengelyemen fog szerepelni, és van egy ilyen adatvizualizációs megoldásom, hogy ez a PLT, ami még itt nagyon az elején a Matplotlib-ből húzódott be, itt, ami itt a Matplotlib-ből jött be, konkrétan ez a PyPlot könyvtár, ez lesz a PLT, ez igazából ez egy adatvizualizációs megoldás. Lényeg a lényeg, hogy ezzel a PLT-vel én ki tudom nyomtatni gyönyörűen egy scatterplotra a két tengelyemen levő adatokat, tehát az X tengelyen lesz minden állathoz a magasság, az Y tengelyen minden állathoz a súly. Hopp, valami nem stimmelt. Ja, nem futtattam le ezt a cellát. Oké, még egyszer. És akkor így nézünk ki, és akkor itt gyönyörűen látszik amúgy, hogy két nagy halmazon van, a kutyák, meg a macskák, és külön-külön ugyan összefüggnek a súlyok, de külön-külön más az összefüggés a kettő között. Szóval erre mondjuk egyben nem lehet így ráereszteni egy machine learning algoritmus, de ha szétszedjük őket, akkor már elég jól ö, kimutatható az összefüggés a kutyák és a macskák súlya között. Sok tanulság lehetne ebből, de most maradjunk a pandasos résznél. És akkor minden, amit eddig csináltunk, abból nézzük meg, hogy milyen machine learning megoldást tudunk kihozni. Igazából az első kérdés az lesz, hogy mekkora a macska súlya a magassága alapján, ez az, amit az elején mutattam, meg amit itt már így részben felfedeztünk, hogy a magasság és a súly között összefüggés van. Mm, Legyen a kutya súlya. Mekkora a kutya súlya a magassága alapján, az ez a halmaz lesz, tehát azt kéne megmondani, hogy ezeknek a pontoknak mi a közelítő, ám de precízen leírható matematikai összefüggése. Tehát, hogy amit mondani akarok ezzel a közelítő, de precízen leírható, az az, hogy ilyen machine learning algoritmusoknál sosem lesz tökéletes eredményünk, viszont az a jó bennük, hogy egy matematikailag tökéletesen leírható eredményt, egy definiálható eredményt kapunk, ami csak közelíteni fogja a valóságot, viszont ugye mivel képletesíthető, ezért tudjuk használni és skálázni. Úgyhogy az fog itt történni, hogy amit az előbb csináltunk, hogy az X tengelyre rátesszük a magasságadatokat, az Y tengelyre a súlyadatokat, azt, azt annyival árnyaljuk, hogy még csinálunk egy olyan szűrést is, hogy a dogs cats táblában a fajoszlopban dognak kell szerepelnie, magyarul leszűrjük, hogy csak a kutyák szerepeljenek az XY tengelyemen. Oké, és egyébként itt most, hogyha még egyszer megcsinálom ezt a PLT scatter XY
cuccost, akkor látom, hogy itt eltűntek a macskák, csak a kutyák vannak. Na és ehhez képest a machine learning része az nagyon egyszerű, legalábbis így junior szinten ez a legegyszerűbb megoldás, hogy számolunk egy képletet, egy olyan képletet, ami egy olyan vonalnak a képlete, ami erre a datasetre a legjobban illeszkedik. Ez egy NumPy-ba beépített függvénnyel egyszerűen lekérhető, ez az np.polyfit lesz, megadjuk a bemeneti paramétereket x és y, meg azt, hogy hanyatfokú függvényt kérünk. Ez egy elsőfokú függvény, ami azt jelenti, hogy egy egyenes vonalat illesztünk, és ez alapján létrehozzuk a képletet, amivel majd tudunk prediktálni. Itt a QFs, amit itt elmentünk, ez egyébként egy ilyen klasszikus matematika. Tehát amit mondtam, a legnagyobb előnye, hogy egy klasszikus matematikai képletet tudunk létrehozni, tehát annak a vonalnak, ami erre a datasetre ráillik, annak valami ilyesmi lesz a képlete, hogy 0,2x plusz, vagy hát mínusz 0,03. Ez, hogyha valakinek megvan még középiskolából, ez egy elég fontos része volt a matematika tantárgynak, ez a függvények, akkor itt konkrétan erről van szó, hogy függvényeket, matematikai függvényeket illesztünk adathalmazokra. Mm, Mindegy, ez is csak szintén ez csak egy demo, fogunk vele részletesen foglalkozni a kurzusban. Akárhogy is, most itt ez, amit már itt láttok, ez csak egy ilyen vizualizációs megoldás, de meg akartam mutatni, ezt nem kell érteni, hogy itt erről a piros vonalról van szó, tehát ez a piros vonal, aminek az előbb kiszámoltuk a képletét, ez az, ami a legjobban ráillik erre az adathalmazra, a legkisebb hibával prediktál. Többféleképpen tudja a Python ezt kiszámolni, még ezt a vonalat azt hiszem pont ilyen matematikailag is visszaszámolható, de egyébként bonyolultabb helyzetekben azt szokta csinálni, hogy így elkezdi közelíteni, elkezd random rátenni kvázi vonalakat erre az adathalmazra, és mindig optimalizál, hogyha mondjuk egy ilyen nagyon eltérő vonalat tesz rá, akkor megnézi, hogy mekkora hibát dob, mekkora a távolság a kék pontoknak ettől a vonaltól, és akkor mindig egy kicsit közelebb hozza hozzá, egészen addig, amíg ez a távolság minimális érték nem lesz. Röviden, tömören. Na és hogyha megvan ez a képletünk, akkor egész egyszerűen csak ebbe be kell írnunk ezt a számot, tehát ha én azt mondom, hogy mondjuk a 30-as magasságú kutyámnak a súlyát akarom, akkor ez egy 6 kilós kutya lesz, tehát ezt le is lehet olvasni itt a piros vonalról, vagy egyébként ki lehetne számolni ezzel a képlettel, amit az előbb írtunk, hogy 30-szor 0,02, azt hiszem ez volt. Nem, 0,2 mínusz 0,03, ugye ez is valami olyasmi érték lesz, tehát ez csak ennyit csinál. Egy nagyon egyszerű görbeillesztésről van szó. Hát az izgalmak ott kezdődnek, hogy megint csak ez egy egyszerű dataset. Az izgalmak ott kezdődnek, amikor ez mondjuk egy második, harmadik fokú függvény, parabola, tehát már nem egyenes, vagy annál is magasabb fokú függvényről van szó. Úgyhogy ez egy egyszerű predikció. Közben nézem, hogy állunk idővel. Hát egy nagyon kicsit kifutottunk, de úgy láttam, meg mindenki itt van, úgyhogy már csak egy rész van, aztán jöhet a Q&A rész, és köszi, hogy itt vagytok még mindig. Nézzük meg a klasszifikációt, ami pedig úgy néz ki, hogy az a kérdés, hogy mi lehet az állatfaja, ha tudjuk a színét, a nevét, a magasságát, a súlyát, de nem tudjuk, hogy mi a faja. Ez megint csak, tehát valós életben ez egy gyakori probléma, nem kutya-macska fajazonosításra, hanem minden egyébre, hogy valahogy klasszifikálni akarjuk például a felhasználóinkat egy applikációban, jó user, nem jó user, problémás ügyfél, stb. Stb., ami nem feltétlenül egy ilyen hard paraméter, hanem ilyen nehezebben belőhető, de bizonyos adatok alapján meghatározható. Most kutyáknál, macskáknál is meg lehet azt csinálni, hogyha valahova eltűntek, itt van 1000 sornyi olyan adatom, ahol eltűnt a fajadat, elég nagy precizitással vissza tudom hozni a magasságból, súlyból, névhosszúságból és színből ezt az adatot.
És erre, hogy ezt meg tudjam csinálni, erre egy klasszifikációs algoritmust fogunk használni. Ez már nem a Pandas alapkönyvtárban van, hanem egy sklearn nevű könyvtárban van egy ilyen Random Forest Classifier nevű modell. Azt, hogy mit csinál a Random Forest, meg hogy működik, abba most egyáltalán nem mennék bele, mert az egy fél kötőjel 1 órás előadás külön. Elég, ha annyit tudtok, hogy ez pontosan azt tudja, hogy az eredeti DocsCats adathalmazunkon megtanulja, hogy mik a jellemzői a kutyáknak, mik a macskáknak, és hogy mennyire fontosak az egyes jellemzők abban, hogy meg tudjuk határozni, hogy kutyáról vagy macskáról van szó. Úgyhogy neki egyszerűen csak annyit kell csinálnunk, hogy megadjuk, hogy az X-tengelyen mi a bemeneti paraméterünk, magasság, súly, névszín, meg mi a kimeneti paraméterünk, és ezen az eredeti adathalmazon lefuttatom ezt a Random Forest Classifier-t, amúgy nagyon szellemes kis modell, az egyik legjobban működő, egyszerű klasszifikációs modell, és hogy látjátok, az implementáció sem túl bonyolult. Tehát ráillesztem ezt a modellt az adathalmazomra, megint elfelejtettem lefuttatni az előző cellát. Le is futott, most egy kis adathalmazról van szó, és lényegében ennyi, tehát onnantól fogva tudom használni ezt a modellt, amit itt létrehoztam prediktálásra, és ez volt, amit az elején mutattam, hogyha innentől fogva ebből az ismeretlen táblából behúzom ezt az adatot, hogy 30,8 a magasság, 4,0 a súly, 7 a név, és 6-os a színkód, akkor ő megmondja, hogy ez szerinte nagy eséllyel egy ö, macska, és akkor mi magunk is sejtjük, hogy egyébként ő meg egy kutya lesz, ez az 5,7-es, hiszen ő nehezebb, és akkor neki ezek az adatai 5, 4, és ezt meg ő is eltalálta, hogy ez egy kutya. Magasságát azt nem is jól adtam meg, de ennyi elég volt neki, hogy kutyára állítsa magát. Úgyhogy így működik. Sőt, egy külön szépsége, hogy a ennek a Random Forestnek még le lehet kérni azt a részét, ezt az úgynevezett feature importance részét is, hogy ki is írja nekünk, hogy egy adott feature, egy adott bemeneti változó, magasság, súly, a név hossza vagy a szín, az mennyit számít bele az ő döntésébe, és itt a legdurvább befolyásoló faktor az a magasság, 60, nem, bocsánat, ez a súly oszlop az egyes, a súly, amit láttuk, hogy ott tényleg nagy eltérés van a kettő csoport között, de úgy érdekes, hogy például ugye, hogyha olyan szint lát, ami jellemzően csak, fú, a 6-os az melyik volt? Az jellemzően csak macskánál van, igen, a 6-os szín, akkor egyből tudja, hogy súlytól függetlenül ez egy macska. Tehát ez egy nagyon okos algoritmus a Random Forest, érdekesen épül föl, meg tényleg ilyen, majd erről lesz szó, de a lényeg, hogy ilyeneket is lehet csinálni Pandasszal és Pythonnal. Úgyhogy a végére értünk a mai anyagnak. Ennyit akartam mutatni. Igen. A Pandasról volt szó, tényleg egy nagyon alapozó kis demót láthattatok, hogy mit lehet ilyen. Inkább arról szólt, hogy működik, meg néhány dolgot, hogy mit lehet vele csinálni, azért ennél sokkal több dolog van benne, és sokkal mélyebb dolgokat, meg sokkal bonyolultabb és üzletileg hasznosabb dolgokat meg lehet vele csinálni, de remélem, hogy ez így megmutatta, vagy adott egy kis betekintést így a díszletek mögé, hogy vajon mi történik itt a Data Science-en belül. Végére hagy mondjam el még egyszer, hogy sokkal részletesebben, sokkal mélyebbre menően és sokkal gyakorlatilasabban foglalkozunk mindezzel a Junior Data Scientist Akadémiában. Minden évben egyébként, ha valaki ezt 2025-ben nézi, minden évben február elején indul. A legközelebbi, amikor ezt a webinárt felveszem, 2024. február 5-én fog startolni, úgyhogy aki még nincs feliratkozva, az iratkozzon föl, aki nem küldte be a felvételi feladatot, az küldje be a felvételi feladatot, aki beküldte a felvételi feladatot, az pedig már gyakorlatilag készen áll a jövő évi kezdésre. Szóval ennyit a Junior Data Scientist Akadémiáról, és akkor nézzük a kérdéseket.